viszont megtaláltam Hemet, aki elkezdett félni, ha meglát. Elbánsz vele egyedül is, Neil? Erhard, lenézek a bolygónkra, engem egy világ ismer, rólad senki se hallott volna, ha nem lenne Ben Stiller, és még ott is sikerült a szereposztást elhibázni, mikor megjelentél te, mint az első femináci. Egy kis lépés nekem, mikor regolitba tiporlak, de egy hatalmas ugrás neked, mikor a repülődből kidoblak. Egy idegesítő légy vagy, valahol máshol rebdes, és maradj inkább olyan, mint a hullámsírod. Csendes! Jó kis beszéd, kár, hogy megírtad már hetekkel korábban. Én pilóta voltam, már a Wright fivérek korában. Úgyhogy biztos megszakad a szíved, hogyha megtudod, hogy nem én vagyok az egyetlen orvos, aki megbukott. Megírom a mocskos titkot, úgyis bestseller lesz. Csak beálltál egy greenscreen-el és felvettél egy jelmezt. Bár szárnyalok, mint egy sas, de azért ne nézz madárnak, hisz bénábbak az effektjeid, mint ennek a rohadt csatának. Az űrben harcolni nekem egy 37-es prioritás. A külsődről legalábbis nem mondanám meg, hogy egy priorimás. A földön nálad ezerszer képzettebb pilóták élnek. Egy Kansas-i lány nagy álmokkal hív Dorothy Gale-nek. Te egy repülővel jársz be, már meghódított vizeket. Engem új égitestekre viszel az Apollo 11. Csak egy parasztlány vagy, mégis eltűnve a természetben. Egy olyan földben, ami olyan, mint te. Terméketlen. Az a kisebb baj, hogy pályát, de bolygót tévesztettél, mikor ezzel a fejjel híres közszereplő lettél. Szánalmas, hogy pilótaként magad igazi nőnek tartod. Inkább csinálj nekem egy szendvicset. Én hozom a sajtot. Bazd a gyenge sorok. Elegem van már belőle. Nyomjuk el a szexizmust. Nők, előre! Nézd meg a rekordom. 4300 méter. Maradtál volna a hold sötét oldalán, Darth Vader. A Flóm egy dugóhúzó. Fagyosabb, mint a Plutó. Kényszer leszállás hazaérve egy világ körüli útról. Tüdőgyulladást kapsz tőle, és a bélyegét rányomja, hogy pont olyan brutális halál vár rád, mint a lányodra. Ki nyer? Ki következik? Te döntesz.